De homokos geci. Mit képzel magára? Mi ide jön? Megkértem, teljesen normálisan megkértelek, hogy rakd vissza, mert nem erre van kitéve. Hol a papírod, hogy ezt használhatod? Milyen papír? Nem kérdez Mert semmilyen mindent papír. használni, hogy akarsz az önkormányzati tulajdont, akkor papírodnak kell lenni Költözhet ki, annyiban van ez a bicikli, mint az élete, bazd meg. Mit kérdezed meg? Kérdezd meg! Húzzon már innen. Mi a francnak nem tudod az jogaidat és a kötelességeit? Mi jogaimat? Miről beszél? Miért nem tudod? Miért nem tudom? Akkor még nem vitatkozz, ha nem tudod. Itt egy kibaszott pad. És nem használhatod erre a célra, leverésre használhatod egy hozzá se érne. Az így? Húha. Oh.